Hát meglett a válasz, a regény az, amit megírsz. És hát ehhez ez kellett, hogy ők máshol ne tudjanak közönséghez eljutni. Nem mutattam meg nekik, nem mertem. És az a pillanat, amikor azt mondta, hogy egy kis ágyas pálinka, nincs esetleg valakinél? Könyvtárban az előbb derült ki, hogy nem szerettél olvasni. Hát akkor... Építjük az imást. Alibi is kell, tudod. Hát. Hol voltál könyvtárban? Valóban írok az 50-es évekről. Nagyon sok jelentős magyar író, akik kiszorultak az irodalmi nyilvánosságból, mert nem jelenhettek meg a műveik, azok elkezdtek gyerekeknek írni. Nemes Nagy Ágnes, Mészöly Miklós, Tersánszky, Vörös Sándor, Szabó Magda, Pilinszky, és lehetne sorolni. És akkor egyszer csak összeállt bennem, hogy ezek a legfontosabb gyerekírók, akik egyébként azért váltak gyerekírókká, mert más nem tehetnek, ezeknek egyiknek se volt gyereke. Majd a második felében tudja használni, és fejleszti ki magában azt, ami hiányzik belőle. Jung ezt mondta erről. Az írás az olyan, hogy egyszerűen nagyon ösztönös, és nem tudod, mit csinálsz, nem mindig jó mit csinálni, nem mindig jó tudni, mit csinálsz. És egyszerűen meg, mikor belebuksz, akkor meg hátra tudsz lépni, és megnézed, hogy mi történt, és mi volt a baj, és neked ezzel mi bajod van, miért nem működik, és akkor tanulsz magadról valamit. Nekem mindig van egy axióm, amire rájövök, hogy miről szól a regény, és az nincs benne a könyvben, és ezt nem is nem lehet tudni, és nem kell tudni az olvasáshoz, nekem kell tudni ahhoz, hogy működjön. És itt az volt a lényeg, hogy engem az érdekel, hogy lehet létrehozni egy személyes vallást. És a nagymama tulajdonképpen egy saját egyszemélyes vallás gyakorlója, ami tulajdonképpen egy ilyen ortodox kung fu. Próbáljátok meg egymás közötti kiosztani akkor. Zseniálisan megcsináltad, köszönjük ezt a játékot, ez intelligencia teszt, ugye? Ez egy intelligencia teszt. Ez a játék első fele, hogy meg tudjátok-e oldani. Sikerült a feladvány? Sikerült. Első állítás. Gyerekkorában Robin Cook könyveinek hatására orvos szeretett volna lenni. Várok egy picikét, és tegyük fel a táblákat most! Akiről szólt, az Bauer Barbara, úgyhogy a pontot Dragomán György és Nyári Krisztián kapja. Féltékenységi vita után miért dicséred nekem nagyon ezt a nőt, megőrülök, mondtam a szerelmemnek, aki mondta, hogy jó, és elővett egy könyvet, és elkezdett mellettem olvasni. Nem mondom, anyád! Eredetileg Alexander Selkirknek hívták az embert, akiről ezt az embert elnevezte, az író, aki ezt írta. Nem tudja senki? Alexander Selkirk. Arról híres, hogy egy szigeten lakott nagyon sokáig, és utána... Robinson. Hogy gratuláljak én, nekem annyira lenyűgöző ez, amit így együtt létrehoztatok, és hogy van egy ilyen olvasó közösség, és ilyen sokan eljöttök, és olvastok. Szóval ez tényleg szuper, gratulálok a közönségnek is, meg neked elsősorban. Nagyon szépen köszönjük nekik.